A király egy álló esztendeig gyászolta az ő szépséges feleségét. Mikor az esztendő letelt, kiadta parancsba, dobolják ki az országban mindenhol, hogy aki lány aranyfonalat tud fonni, azt ő feleségül veszi. Az egyik faluba egy öregasszony egybe hazamegy, azt mondja az ő ragyásképű sántajányának, hogy mi újság. No lányom, te tudnál csepőből aranyfonalat fonni? Itten a lányt Gond ütte. Nagyon szeretett volna királyné lenni. egyszer, mikor az anyja oda volt a faluba, magára csukja az ajtót, az ablakokra kendőt aggat, hogy senki fia meg ne lássa, azt elkezd fonogatni. Fonogat, de csak nem lesz a csepűből aranyszál sehol se. Az anyját ennek a rongyos világnak. Ha valaki megtanítana aranyfonalat fonni, odaadnám testem, lelkem neki, ha maga az ördög volna is. Na lelkem, itt vagyok, meg akarsz. A lány elmondja, kéri, tanítsa meg hát őt csepőből aranyszálat fonni, megfizet érte akármit kíván is. Megtanítalak, ha 1 év múlva tested, lelked nekem adod. A lány beleegyezett. Na nézd, lányom, ülj erre a 3 lábú székre, háttal az ajtónak úgy, mint én, aztán mondd 3-szor, devla, devla, diszákó. Arra a kis ördög elkezdett fonni, hát lelkem teremtette, csak úgy ömlött az aranyszál a gúzsgajról az ördög kezébe az orsóra. A lány is odaül a kis székre, elmondja 3-szor, devla, devla, diszákó, azt hozzáfog a fonáshoz. Hát, csak olyan igaz, mint ahogy 2 teget itt látom, nyúlt az aranyfonál a gúzsgajról a lány orsójára is. Na lelkem, most hát elmenek, de esztendő múlva érted jövök, érted-e? Értem. De mielőtt elmenne, csak azt mondja meg, hogy hívják. Azt ugyan meg nem mondom, de ha kitalálod, akkor nem viszlek el egy esztendő múlva se. A lány nagy dallással fonogatott, úgy gyerte a gyújtásig. Este hazamegy az anyja. Jaj, lelkem, lányom, jól látok-e, vagy álmodok? Hát tudsz már csepőből aranyszálat fonni? Tudok, édesanyám, most már csak menjék fel, kiad a királyhoz, aztán mondja meg neki. A király sehogy sem akarta hinni. Hát, uram, felséges királyom, egy életem, egy halálom, gyűjjön azt, ím lássa maga szennyivel. Itt a király elindul hát a miniszterekvel, gerófokkal, bárókval, generálisokkal az öreg néne portájára. Na hát, az öreg kemencesen látott olyan sok fényes uraságot, tátotta is a száját úgy, hogy attól fogva nyitva is maradt. A király, az urak mind leültek, azt úgy nézték, hogy fonja az a vény, ragyás sántajánya csepőből az aranyfonalat. A királyt a gond ütte. Hogy vegye ő el ezt a csúfján feleségül? Tehát mit volt mit tenni? Egyben 4 lovas hintót küldött a lányért, papot hívtak, lagzit csaptak. A király lassanként beletörődött, hogy az ő felesége egy kicsit ragyás, meg egy kicsit sánta is. Utoljára meg észre se vette, hogy olyan csúf szerzett. Éltek ők aztán egy darabig maradhatósan. Hanem a szegény lányból lett királyné, nap-nap után mindig szomorúbb lett. Mi lesz velem? Mi lesz velem, ha az esztendő letelt? A király is, a kastélybeliek is próbálták, de sehogy se tudták a királynét felvidámítani. Itten a király elmegyen egyszer a kísérőivel vadászni az erdőre, megparancsolja a szolgáinak, hogy agyig meg se álljonak, íg a hegyre ki nem érnek, ott pegy a 7 fa alatt üssenek tanyát. Felséges királyom, baj van! A 7 fa alatt nem tanyázhatunk, mert ím ott valami kis fekete ember szörnyű nagy tüzet rakott. Odatán ne is mennénk. Ej, dehogy nem, édes szolgám. Megnézzük, mi azt ki van ott.
ha mindjárt az ördög maga volna is. Ahogy kiérnek a tetőre, ott látják a tüzet, a tűz körül egy arasznyi kis fekete embert, aki egy nagy bolond vasfazék körül sereg forog, egy fene nagy fakanálval. Sergek, fargok, kását főzök, szép mennyasszonyt várok, Pancika, Marcika vagyok. Ahogy a király meglátta, jó ízűt nevetett rajta, azt egybe indult hazafelé, hogy elmondhassa a feleségének, végre, hogy nevessen ő is. A királyné olyan jó ízűt kacagott, mintha sose lett volna búbánatja. Itten teljik múlik az idő annyira, hogy már mint ma délbe letelik az egy esztendő a kontraktus szerint, akit az ördögvel kötött. Déjharangszókor ebédhez ülnek a király is, a királyné is. Hozta lebbencs levest, aiksik, hogy lenyelik, valaki kopogtat az ajtón. Királyné egybe gondolta, hogy ki. Ki az? Én vagyok, lelkem, aki megtanítottalak a csepűből aranyszálat fonni. Letelt az esztendő, értetjükten? De ha meg tudod mondani, hogy hívnak engem, itt maradhatsz. No bizony, hogy hínak? Hát Tancika, Marcika, eridj a pokolba. Arra a kis fekete ember mérgide megpukkadt, az úgy odavágódott az ajtóhoz, hogy egybeszurokká vált, ott ragadt. Itten a király fogtomra veszi az asszonyt, hogy ki ő, mi ő, aki az ördögvel csak úgy komázik. Az asszony ilyetében mindent elmondott. Na hát, lelkem, ha te még ezután is tudsz csepűből aranyszálat fonni, itt maradhatsz. De ha nem, kodróc, amőre a két szemed lát. Leül hát az asszony a guzsaj alá, devla, diszákó, azt elkezd fonni. De hiába, a csepűből most már csak nem akart aranyfonál lenni. Arra az asszony megbosszankodik, mérgibe odavágódott az ajtóhoz, szorokká lett ő is, mint az ördög. A sok Schuster, csizmadia mind oda járt, oszték szurokért, talán még most is oda járna, ha el nem fogyott volna.